Ez az élőke. Nem tudod, hogy ilyen rózsaszínes pontokon tudod itt ezt már hagyták, ezt elmenjél akkor? Ez ilyen azt vegyétek le, nem? Azt oda izét raktuk. Ja, hogy nem is látom, hogy itt. A nagy szoba. Konyha. Csak akkor nem volt annyi pénz. Hogy mi van? Mit beszéltetek? Ott a konyhabutót is hagyták volna. Az az első lakás, amiről küldtek fotókat. Az igen, az mennyi volt. Látod, itt van a villany, tehát ide is egy ugyanolyan színű, olyan kerekkel. Mert ott nem az volt, hogy ott